Na sziasztok srácok! Ez egy másfél videó, úgy az előző is. Szabés fotkozni fogunk. Jó vagyok ebben a játékban. De nem hackelek úgy, mint mások. Sokan hackelnek. Nem mondom nekik, de vannak olyanok, akik hackelnek. Nem tudom, mit kell csinálni ezzel a izével. A jump, yes. Tudod, ezzel a... Nem tudom, mivel ezzel a... Micsodával. Mit kell csinálni. Azt nem tudom. Hogy ez mit kell. Mostanában csak ugye ez van, ez a film, ilyen újraindító, ilyen film újraindító van. Tudod, itt fent, bal oldalt. Én közben megsérültem, mert felepettem a kötésre. Amikor felakadtam a kötésre, akkor az után kérünk fel ez a videó. Csak most akik nézik. Azért nem sok szólók, csak koncentrálok. Az előző videóban rosszul voltam belezni, valamelyik lehetett a szeszre, vagy csak én vagyok benne. Elkezdtem elfogadni. Csak közőle. Közöttesen utána szólít, de nem értünk van. Mindegy, egy kulcsot elhasználok. Én mindig azt szeretem, ami egyenlő a szám. Hát most figyelj, most 80, 8-ból 2 az már 6. És én úgy szoktam, hogy a páros ugye a számot. No, nem szeretem, hogy páros, ezért használtam egy kulcsot, de most még egy kulcsot elhasználtam. De hát, hogyha akarjátok, el tudjátok használni. De hogyha nem akarjátok, meg kell valami más, akkor nem használjátok el, hanem vagy a reklámot, vagy mondjuk a másik meccset. Azt úgy kell, hogy mellé nyomod. Nem tudom, hogy hányan fogjátok nézni, hogy ez úgy, mint a kis. Jó. Nem tudom, hogy jobban szedőtek meg a friss, vagy nem, de írjátok meg komment. Még senkitől nem ott komment. Nem lehet felülni. Csizmás kandúrnak. Gondban. Sajnálásban. Aki ha nem tudná, hogy deszkát úgy kell, hogyha valaki nem tudná bemenni, azt úgy kell, hogyha eltűnik itten alul az a deszkáját, ha már nem fog villogni és eltűnik, akkor tudjátok bemenni. Most direkt elhasználtam a szkát,
És látod, eltűnt az a deszkajel, és már bekerülni a deszkajel. Hát, ezt látjátok, ez ilyen itt van, ez a 40 deszkán van. És elnyomtam, látjátok, itt van az, hogy 39 deszka. És ha az elnyúlik, akkor tudjátok benyomni. Úgyhogy, látjátok. Milyen menő vagyok? Hol vagyok abban a játékban? Remélem jó lesz a mint a többi. Random buffot próbálgatni. Hát, siker. Ennyi volt. 90 főt. Mondjuk a rangistán. Mondjuk a punkton. Hoppá, reklám. A legpisztációs, pontosan, és persze ez nem más, mint rohadt, ezt nem claimem. Semmi. És figyeljétek, első vagyok. Hát itt a bronz, de nem a zsírről, átmentem bronzba is. De amúgy szilver leszek, mert ezeket simán megnézem. Na hát, srácok, ez a videó ennyi lett volna. Remélem tetszik, ha tetszik, írjátok meg a kommentbe, hogy jó-e vagy nem. De hát, sziasztok!